Oké, szóval ezt a videót úgy kezdem el, hogy tudom mennyire megosztó lesz. És nem csak a témája miatt. Pedig azért az se semmi. Hanem azért is, mert tudom, hogy nem ezt a tartalmat szoktátok meg tőlünk. Szóval mielőtt nem tetszéseteket a komment szekcióban fejeznétek ki, megkérnék mindenkit, hogy rendes kultúrát, kritikát vázoljon fel. Oké? Köszi! Szervusztok, kedves nézők, üdvözlünk a Geek Picture csatornán, ez pedig a csatorna legújabb, egyelőre kísérleti formátuma. A mai videóban megválaszolom nektek a 21. századi filmipar egyik legnagyobb kérdését, miszerint csatában a bosszúállók győzne, vagy az igazság ligája. Na most mielőtt még az elvakult Marvel rajongók elkezdenének üvölteni, hogy miféle kérdés ez? A Marvel a legjobb! Mit nekik a Batman meg a tököm tudja ki? Tisztáznék valamit. Ezt a videót teljesen pártatlanul csak is érszérvek alapján raktam össze. Oké? Most, hogy másodjára ordítottam le a fejeteket, elmondanám, hogy terveztem meg a nagy megmérettetést. Tehát egyrészt az ütközetben csak is az eredeti tagokra vehetnek részt. Tehát például Pókember, Scarlet Witch, Doctor Strange, Fekete Párduc, az ilyesmik nem vehetnek részt. A másik, hogy a csata a már jól megszokott 2v2 párbajokra lesz osztva. Úgy, mint például a Civil War vagy az Injustice. Végül pedig megpróbáltam megoldani, hogy lehetőleg mindenki a saját súlycsoportjával harcoljon. Na de elég a szócséplésből, kezdjük el! Batman kontra Amerika kapitány. Nyilván a két vezető szerepet betöltő, mátyás, az igazságos jellegű jó madarat egy párbajba osztottam be. Na most ez nagyon fájt az én lelkemnek, de rá kellett jönnöm, hogy Amerika legjobb segge simán összenyomja a sötét lovagot. Hiába a sok kütyű, a hibátlan harcművészeti tudás és a sok mém, hogy Batman nem lehet meggyőzni, mert ő Batman, mégis. Tekintve, hogy az egyetlen ellensége, aki majdnem meg tudta ölni, vagyis Bane, Amerika kapitányhoz hasonlóan egy varázslögyből nyeri az erejét. Ebből kiindulva Amerika kapitány is biztos hasonló munkát végez majd. Plusz neki ott a Super Frisbee, akivel bárkit sikerül leteríteni. Így hát ezt a kört sajnos Amerika kapitány nyerte. Második, Superman kontra Hulk. Na itt elég nehéz dolgom volt, ugyanis itt két olyan hősről beszélünk, akik konkrétan sérthetetlenek. Supermannek ugyebár az egyetlen gyengesége a kriptonit. De mivel a Marvel univerzumban ez a kavics nem található meg, ezért ez nem opcionális. Aztán rájöttem, hogy haló, Superman nem halhatatlan, csupán napfényből nyeri az erejét. Tehát elég mindössze azt kiiktatni, és előbb-utóbb legyengül. Mert hát emlékezzünk, amikor arra a szerencsétlenre rálőttek egy atombombát, és majdnem meghalt. Pedig az se nem zöld volt, se nem kavics. Így hát ezt a kört Hulk nyerte. Thor kontra Wonder Woman. Mivel jelen esetben mindkettő egyfajta istenségnek számít a maga univerzumában, egyértelmű, hogy ők egy párbajba kerültek. Nos, itt abból indultam ki, hogy a DC univerzum szerint egy istent csak egy másik isten győzhet le. A Marvel univerzumban viszont mindentől meghalnak az istenek. Lokit megfojtották, Friggát leszúrták, Odint elfújta a szél, tehát hogy mindentől képesek meghalni. Ebből a szempontból Thor már eleve hátránnyal indul. Plusz Thornak a legfőbb erőssége a villámszórás, és ahogy a Wonder Woman filmben is láthattuk, Diana-nak nem okoz gondot pár kis szikra. Meg hát amúgy is, hogyha egy filmben sor kerül egy férfi és egy nő összeütközésére, akkor automatikusan a nő győz, mert Hollywood fél, hogy a feministák letépik a tökeit, hogyha másképp dönt. Szóval a győzelem Wonder Woman-é. Vasember kontra Cyborg. Jaj, ennél a résznél meg fogtok kövezni, komolyan mondom. Szóval,
Én tényleg nem akarok megbántani egyetlen Robert Downey Jr. fant sem, de ez a kör olyan végtelenül egyértelmű volt, hogy az nem lehet igaz. A két karakter funkciójában majdnem ugyanaz, viszont Cyborg tud még valamit. Ő a puszta gondolatával bármit képes meghekkelnie egyetlen másodperc alatt. Tonynak ehhez kell 2-3 perc, meg egy szuper iPad. És nem hiszem, hogy azt mindig tartta a vasfar zsebében. Így tehát Cyborgnak csak meg kell hekkelni a Friday-t vagy a vaspáncélt, és Tony gyakorlatilag védtelen lesz. Tehát Cyborg a győztes. Aquaman kontra Sólyomszem. Erre a párosra csak azt a mentséget tudom felhozni, hogy mindkettő a maga csapata legbénábbika. Nos hát hiszitek vagy sem, de így Sólyomszem került ki az érre. Mi az? Nem számítottál rá? Szerintem itt amúgy a Marvel rajongók is azt gondolták, hogy Aquaman fog győzni, de nem. Gondoljatok bele, ennél a karakternél annyit kell elérni, hogy ne legyen víz közelében, és gyakorlatilag könnyű célponttá válik. Pláne Sólyomszemnek. Csukott szemmel átlövi a szakállát. Így tehát a szegény ember Robin Hoodja győz. Na, utolsó. Flash kontra Fekete Özvegy. Oké, ebben a két karakterben semmi közös nincs, ők csak így a maradék. Na, lényeg a lényeg. Flash győz. Kellenél többet mondanom? Semmi esélye Fekete Özvegynek. Az a gond, hogy Flash gyakorlatilag legyőzhetetlen erőt kapott a szupergyorsaságával. Egyrészt nem lehet hozzáérni, mert elfut. Plusz még a Flash sorozat behozta azt, hogy ha elég gyors, akkor átmegy a falakon. Tehát semmi nem találja el, mert keresztül megy rajta. És ha még ez nem lenne elég, villámot szor. Villámot! Szerintem amúgy Flash simán legyőzni az egész bosszúállókat egyedül is. Na tehát így a végén döntetlen lett az állás. Szerintem amúgy ezen a DC rajongók is meglepődtek. Na mindegy. Azért remélem, hogy tetszett ez a videó is. Ha igen, akkor nyomjátok meg azt a jó öreg lájkot, de akár fel is iratkozhattok. Én igazán nem állok az utatokba. Köszi, hogy megnézte ezt a videót, én Showman voltam. Találkozunk legközelebb.